Tehát mostában már egyre többet lehet hallani arról, hogy kudarc az nem kudarc, és én ebben nagyon hiszek. Tehát, hogy szerintem az ember hibákat azt gyakorlatilag állandóan csinál, én is, és mindenki, és ez a normális. Egyszer volt nagyon régen egy főnököm még az első munkahelyemen, aki összetörtem a vállalati kocsit, véletlenül, mert belementem valamibe, és teljesen kétségbe voltam esve, és akkor azt mondta, Sankónak hívták, azt mondta nekem Sankó, hogy hát ezen ne aggódjál, csak az nem hibázik, aki nem dolgozik. Te dolgoztál, semmi probléma, és nekem ez annyira mélyen úgy megérintett akkor, mert tényleg nagyon, nagyon oda voltam, és ezt így gondolom, tehát, hogy kell hibázni, lehet hibázni, semmi baj, megyünk tovább. Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Megoldok Podcast Dogsztorik című műsorában. Üdv a fedélzeten! Én Imre Kandó Eszter, újságíró vagyok. A Megoldok Podcastot és a megoldok.hu oldalt azért indítottam el, hogy legyen egy hely, ahol a jó megoldások vannak a középpontban. Itt a Dogsztorikban azt keresem, mi az az emberi hozzáállás, ami segít megoldani a nehéz helyzeteket. A mai Dogsztorik vendége a hazai kommunikációs szakma egyik fontos szereplője, az Unió Media Communications és a Rothman & Roman csoport alapítója és stratégiai vezetője, Balatoni Zsófia. Most is ajánlom, hogy olvasd el a műsorhoz tartozó blogbejegyzést is, amelyben Zsófi plusz kérdésekre adott válaszait is megismerheted. A blogposztot a www.megoldok.hu oldalon találod. A közösségi oldalakon is fent vagyok, kövess be ott is. Köszönöm, hogy itt vagy, és most horgonyt fel! Szia, Zsófi! Köszönöm, hogy itt vagy, és hogy elfogadtad a meghívást a Megoldok Podcastba. Szia, Eszter! Köszönöm szépen a meghívást! Igazából téged, mint a Unió Média egyik alapítóját ismer a nyilvánosság, és mindenki tudja, hogy a PR szakmában dolgozol, aki ezen a területen járatos, az mindenképpen a nevedet betéve tudja, ha ezt lehet így fogalmazni. De itt a hallgatók azok nem szakmabeliek valószínűleg többségében. Hogy röviden elmondod, mit jelent most a PR, mit fed le, és egyébként egyáltalán hogyan ejtjük, mert pont múltkor hallgattam vele egy podcastot, ahol mindketten következetesen PR-nek mondjátok a PR. Ez hogyan változott meg? Őszintén szóval nem tudom, hogy mondják helyesen, ez egy jó kérdés, valószínűleg utána kéne nézni. Ugye nyilván angolul PR-nak mondják, tehát te mondd itt jól, de a magyar köznyelvben szerintem PR-t szoktunk használni, és ugye PR-esek vagyunk, és PR-t csinálunk, úgyhogy azt hiszem, hogy mind a kettő jó. Még valamikor 15 évvel ezelőtt így az ügynökség indulásakor azzal viccelődtünk, hogy igen, mi PR ügynökség vagyunk, de abban az értelemben nem mint, hogy public relations, ugye, hiszen ez a rövidítés az ezt akarja eredetileg, hanem people relations. Tehát, hogy számunkra mindig az volt az értelmezése ennek a kis betűszónak, hogy az ügyfeleink, az adott cég, vagy márkának úgy általában az emberekkel való kapcsolatait menedzseljük, ebbe beletartoznak a fogyasztók, beletartoznak ugye, a vevők, beletartoznak a munkavállalók, akik ott dolgoznak a cégnél, beletartozhat a kormányzat adott esetben, és az az érdekes, ugye én nagyon régóta, tehát én mindig is marketing és PR területen dolgoztam, amióta elkezdtem dolgozni 1999-ben, azt hiszem, vagy nem is tudom, valahogy így, az volt azt hiszem az első gyakornoki helyem, és azóta minden átalakult, tehát, hogy ugye azóta bejöttek a social media csatornák, azóta teljesen másképpen használjuk a médiát, lecsökkentek mondjuk például a nyomtatott újságoknak a példányszámai, tehát, hogy így az egész világ fölfordult, ugye most már itt van az AI, és ezzel párhuzamosan az teljesen megváltozott, hogy miből áll a napunk, és hogy konkrétan miket csinálunk. Az viszont nem változott meg, hogy a cégeknek ugyanúgy ma, mint ezelőtt 25 évvel arra van szükségük, hogy azok az emberek, akik fontosak számukra valamiért, azok ismerjék őket, azok tudják, hogy ők mit csinálnak, miért csinálnak, hogy a cégek saját maguk tisztában legyenek ők is azzal, hogy mit és miért csinálnak, és föltegyék maguknak azt a nagyon általános, de nagyon fontos kérdést, hogy tulajdonképpen mi az, amit én, mint cég, márka hozzáadok a világhoz. És mi úgy nagyjából ezzel foglalkozunk. Ahogy ezt így most feltetted, ez az utolsó kérdés, hogy az jut eszembe, hogy akkor valószínűleg nem minden cég foglalkozik
PR-ral. Hogyha elindul egy vállalkozás, akkor az, hogy marketingje van, az adott, és nyilván most az, hogy milyen célközönségnek dolgozik, az behatárolja talán azt, hogy mikor jön elő ez a PR kérdés. De gondolom, te azt javaslod, hogy ez már az elején legyen ott, legalább gondolatban, ha még esetleg büdzsében nem is jelenik meg. Abszolút, és egyébként ez egy nagyon praktikus és egyszerű szempontból fontos. Hogyha egy cég nem tudja, hogy ő mit akar, mi az a hozzáadott érték a terméken túl, vagy hogy a termék az mit tesz jobbá, akkor tulajdonképpen nem fog tudni másról beszélni, csak az áráról. Tehát, hogy egy idő után, hogyha nincsen valamilyen mélyebb gondolatiság, bármilyen termék vagy márka mögött, akkor az egész ilyen marketing diskurzus az előbb-utóbb az árra fog terelődni, és ez meg senkinek nem jó üzleti szempontból sem. Ez egy nagyon pragmatikus és nagyon leegyszerűsített gondolat, de azt gondolom, hogy a nap végén a tiszta üzleti logika is azt mondja, hogy muszáj föltenni ezeket a kérdéseket. Egyébként ugye a klasszikus példa, amit mindig mondani szoktak erre, az ugye a Teslának a példája, az Elon Musk. Ő világ életében a környezetvédelem tematikájáról beszélt, és az energia felhasználásnak a csökkentéséről, tehát nem az autójáról beszélt. Általánosságban vissza lehet nézni a neten az összes interjút, amit valaha adott, onnantól fogva, hogy ő tudatosan kezdett kommunikálni, ő mindig a nagy képről beszélt, és mindig arról beszélt, hogy hogyan változtatja meg a Tesla a világot, és hogyan teszi jobbá. És téged ez a gondolat vonzott erre a területre, mondjuk 20-25 évvel ezelőtt? Te akkor ne tudtad, hogy ez ott van, vagy hogyan kerültél ide? Igen, hát ez egy nagyon, hogy mondjam, magas labda lenne azt mondani, hogy igen, én mindig is ezt akartam csinálni. Hát a valóság ezzel szemben sokkal prózaibb. Az én diplomám az vállalati pénzügyek specializáció volt az egyik, a másik pedig szakdiplomácia. Úgyhogy semmi köze nem volt se a marketinghez, se a PR-hez, teljesen véletlen, hogy itt kötöttem ki. Akkor a főiskola elvégzése gyakornoki helyet kerestem, akkor elmentem csomó helyre interjúzni, és igazából teljesen véletlenszerűen egy olyan nagy vállalatnál kötöttem ki, ahol bekerültem a marketing trainee programba, és onnan kezdődött el a fejlődés. Ott egyébként azért egy pár év alatt rájöttem arra, hogy bár a marketing az egy szuper izgalmas dolog, de a PR az valahogy közelebb áll hozzám, tehát a PR-nek a gondolkodása az jobban feküdt, és ott már nagyon hamar elkezdtem foglalkozni vállalati felelősségvállalással, tehát onnan már azért elindult tényleg ez a gondolkodás bennem. És ha még visszább megyünk, amikor egyetemet választottál, akkor ott mennyire volt tudatos, vagy mennyire odasodort az élet? Odasodort az élet. Ez egy nagyon, nem tudom, hogy mennyi tanulság, bárki, aki hallgatja ezt a beszélgetést, nagyon sok tanulságot ebben nem fog tudni leszűrni, mert az a helyzet, hogy én egy francia 2 tannyelvű gimnáziumba jártam, és én olyan helyre akartam tovább menni, ahol tudok franciául tanulni, az egy ilyen volt az országban. A külkereskedelmi főiskolának volt egy francia nyelvű, ilyen dupla diplomás képzése, úgyhogy én oda jelentkeztem, és azért mentem oda, hogy tudjak továbbra is franciául tanulni. Emlékszel-e akkor még, hogy mi az, ami így a pályán tartott? Én eleve egy ilyen tanulósabb voltam így mindig, tehát ilyen jó tanuló, meg ilyesmi. Tanulás, a munka, az nekem nagyon szerves része az életemnek. Én ezt egyszerűen szeretem, tehát én szeretek tanulni, én szeretek dolgozni, én szeretem, hogyha valami izgalmas, intellektuálisan kihívás jelentő dologgal foglalkozhatok, és ilyen volt a tanulás, és én nekem a kommunikációnak a területe is egy ilyen. Itt nincsen 2 olyan ügyfél vagy eset, ami hasonló lenne, mindenbe kell kreativitás. Azt gondolom, hogyha nem ezzel foglalkoznék, akkor lehet, hogy nem is tudom, talán jogász lennék, vagy valami ilyesmi. Még az volt a másik terület egyébként, amivel úgy gondolkoztam, de nekem mindenképpen ez a probléma megoldás, és valamilyen izgalomban tartó dolog az, amit élvezek a munkámban. Most egy kicsit megszakítom a beszélgetést, és röviden bemutatom Zsófi szakmai életútját. Balatoni Zsófia Budapesten született, első diplomáját a külkereskedelmi főiskolán szerezte. A már említett PR ügynökséget, az Unió Médiát férjével, Római Róberttel 2007-ben alapították. Ügyfeleik között több szektor, bank, gyógyszer, telekommunikáció, FMCG, legnagyobb képviselő is megtalálható. 2011-től már külföldi cégekkel is dolgoznak, jelenleg világszerte 6 irodájuk van. Budapest mellett Ljubljánában, Brüsszelben, Londonban, Bostonban és Szingapurban is találkozhatunk egy-egy csapatukkal. A régión túl Rothman & Roman Group néven ismertek. Az ázsiai városállamban 2021-ben kezdtek el dolgozni, 2 gyerekükkel, a legidősebb már nem lakik velük, jelenleg is itt élnek.
Munkájukat számtalan díjjal jutalmazták már. A Kreatív magazin az év PR ügynöksége díját 9 alkalommal kapták meg. Zsófi idén egy nemzetközi díjat is elnyert, a Pro PR Globe Awardot olyanoknak ítélik oda, akiknek munkája hozzájárul a PR szakma globális, regionális és helyi szintű jobbátételéhez. Itt most megállok, és visszakapcsolok a beszélgetéshez. Ez egyébként egy otthoni hagyomány volt? Tehát, hogy így nőttél föl, hogy volt egy ilyen megközelítés a családban, hogy a dolgokat megoldjuk, vagy a tanulás az előrébb visz? Nagyon-nagyon jókat kérdezel. Tényleg nagyon jókat kérdezel, mert igen, tehát amikor csak visszatok emlékezni, hogy a gyerekkoromban az anyukám is például állandóan tanult, tehát ő is ilyen harmaddiplomákat csinált. Emlékszem, hogy volt olyan gyerekkoromban, hogy amikor este lefeküdtem, akkor ott ült az ebédlőasztalnál az anyukám, és készült valami vizsgájára, akkor éppen azt hiszem a közgázra járt. Reggel, amikor felkeltem, akkor még mindig ott ült, és még mindig tanult, tehát hogy nálunk valóban volt egy ilyen, és ők mindketten, apukám is, meg anyukám is mérnökök, nagyon sokat tanultak, apukám annó is már külföldre is járt egyetemre, tehát hogy mindig volt valóban egy ilyen tanulós, és ugyanakkor azért egy ilyen talán innovatív megközelítés is a családban. A szüleim is olyan területekkel foglalkoztak, amiben sokszor elsők voltak, vagy az elsők között voltak, kitaláltak új szakterületeket, cégeket. És a vállalkozás alapítás is benne volt a családban? Elég hamar saját ügynökséget alapítottatok, ami akár mondhatni újításnak is ezen a területen. Ott mi volt a motiváció? Valóban benne van, apukámnak is voltak saját vállalkozásai, illetve anyukám is a cégnél dolgozott, de ott is olyan új területeket indított be, amiket előtte más nem csinált, tehát ezt is szokás mondani, így otthonról biztos, hogy ezt hoztam. A mi történetünk az úgy áll össze, ugye mi ketten a férjemmel alapítottuk az Unió Médiát 2007-ben, és akkor mi már házasok voltunk, és az ő háttere az újságírás, tehát ő újságíró, szerkesztő, rovatvezető helyettes volt előtte 10 évig. Én pedig ugye vállalati oldalon dolgoztam. Hát ugye akkor nagyon fiatalok voltunk még, tehát hogy talán megbocsájtható, hogy egy kicsit ilyen, hogy mondjam, fellengzősen álltunk ehhez hozzá, de akkor mi azt mondtuk, hogy mi meg fogjuk csinálni Magyarország legjobb PR ügynökségét, mert hogy az volt a tapasztalatunk nekem vállalati oldalról, a férjemnek meg a média oldaláról, hogy itt még ugyan voltak már akkor is nagyon jó PR ügynökségek, de hogy lehet még ezt talán egy szinten feljebb emelni. És hát ez a klasszikus történet, tehát tényleg a konyhaasztalnál kezdtük el. A történetünk elején a cégnek a logóját, azt én terveztem meg a Paint program segítségével, tehát hogy ez az ilyen nagyon, nagyon klasszikus. És szerinted az fontos volt, hogy azt ott nagyon hamar megfogalmaztátok, hogy Magyarország legjobb PR ügynöksége szeretnétek lenni? Szóval, hogy egy ilyen vállalkozás alapításnál az, hogy te milyen célt tűzöl ki, mi lebeg ott, akár nagyon messze, de mégis a szemed előtt, az mennyire befolyásolja a jövőt is, meg a mindennapokat. Nem egy ilyen üzleti szempontból fogalmaztuk meg, ez pusztán minőségi. Tehát, hogy férjemnek annak idején újságírói oldalról voltak olyan élményei, hogy ő gazdasági oldalnál dolgozott, de mondjuk egy PR-es fölhívta valamilyen kulturális témával például, és megtörtént egyszer, kétszer, háromszor ugyanannál az embernél, akkor még azért a PR szakma viszonylag fiatal volt Magyarországon, és nyilván voltak ilyen kezdeti hibák. Tehát sokkal inkább onnan jöttünk, hogy ezt lehet magasabb minőségben csinálni. Az tényleg álmunkban eszünkbe nem jutott, hogy nem is gondolkoztunk rajta, hogy mi mekkorák lennénk, vagy lehetnénk. Nekünk az volt így a fejünkben, hogy szeretnénk annyi pénzt keresni, hogy meg tudjunk élni, hogy ki tudjuk fizetni a gyerekeinknek, majd nem tudom, külön órákat tudjanak járni balettre, vagy angol órára, tehát hogy ilyen üzleti szempontból teljesen hétköznapi és prózai céljaink voltak. De a minőség az, hogy valami olyat csináljunk, ami akár nemzetközi szinten is elismert és magas minőségű, az valóban bennünk volt a kezdetektől, igen. És azt szerintem fontos is. Átjön rólad ez a teljes élet, hogy egyszerre vagy a munkában is jelen, és van egy családod is, ahol szintén meg tudod élni a szerepeket. Azon gondolkoztam, hogy hogy tudod ezeket így jól váltogatni, abban mennyire van szerepe az, hogy ez a vállalkozás a férjeddel közös. Mármint úgy értem, hogy ezért jól ráláttok egymás kötelezettségeire, egymás igényeire, és hogy kvázi nem kell arról egyezkedni, hogy most melyikünk karrierjét, vagy melyikünk családi életét hagyjuk kiteljesedni. Te így receptre írnád fel, hogy emberek csináljanak férjükkel, feleségükkel vállalkozást, mert itt is, ott is működhet az élet viszonylagos kiegyensúlyozottsággal?
Rövid válaszom az, hogy igen. Nagyon-nagyon sokan kérdezik tőlem, vagy tőlünk, hogy jaj, hát úristen, házaspár, hogy tudtok ti együtt dolgozni, és ez egy tök releváns kérdés. Napi szinten egyébként nem sokat dolgozunk együtt, tehát alapvetően különböző meetingeken vagyunk mind a ketten, ugyanazért a cél érdekében. Én nekem a fő szempontom, amikor elindítottuk az Unió Médiát, az pont ez volt, tehát a család miatt. Én multiból jöttem, ott voltak olyanok, hogy el kellett utazni 2 hétre, valamilyen tréningre, tehát nagyon sokat kellett utazni, ide-oda járni, és én ezt kisgyerekekkel teljesen lehetetlennek éreztem. Tehát nekem akkor nagyon picik voltak a nagyobb gyerekeim, és emlékszem az első gyerekem megszületése után, amikor visszamentem dolgozni, és az első ilyen ottalvós, vállalati, nem tudom, csapatépítésre, vagy valamire mentem, mert én egész éjszaka nem bírtam aludni, és folyamatosan csak a férjemet hívtam, hogy hát, hogy én ezt nem bírom, én ezt nem tudom csinálni, és kész. Úgyhogy valójában ez volt a fő mozgatórugó azóta is, és azt, ahogyan én ezt tudom csinálni, azt nem lehetne én szerintem, vagy én nagyon tisztelettel nézek azokra a nőkre, akik egy nagy vállalatnál töltenek be vezető pozíciót, és hát nagyon sokan vannak, és mellette egy boldog családot is tudnak valahogy navigálni, mert én azt nem tudtam volna. Ugye számomra az a döntés, meg ugye minden dolgozónő számára vannak olyan helyzetek, amikor egyszerre van az óvodai anyáknapi ünnepség, meg egy fontos munkahelyi feladat, és akkor el kell dönteni, hogy az ember mit csinál. Egy nagy vállalatban szerintem nagyon nehéz meghozni ezt a döntést. Én nekem egy saját vállalkozás esetében igazából ugye rajtam múlik, tehát hogy én dönthetek úgy, hogy most ebben az esetben akkor nem lesz ez az ügyfél, mert nekem az anyáknapi ünnepség fontosabb, és ez egy nagyon nagy szabadságot ad valóban. Egyébként hála jó Istennek nagy szerencsém volt, mert valójában én konkrétan egy ilyen döntéssel szerintem sose szembesültem, de hát ez csak nem tudom, jó, a sorsnak a kegyelméből, mert ez bármikor nyilván megtörténhetne, de hogy olyan nagyon nagy ilyen döntésre nem is emlékszem. És mire emlékszel? Mi volt az, ami azért kicsit fájt, vagy úgy érezted, hogy na itt jó lenne, hogyha egy tündér jönne, és akkor most megmondaná, hogy melyik lesz hosszú távon a jó döntés? Ez egy érdekes kérdés, mert én valahogy dönteni azt nagyon gyorsan tudok, meg szoktam. Ugye alapvetően én elég türelmetlen vagyok, és érzésből is sokszor, tehát nyilván igyekszem átgondolni, amennyire lehet. És szerencsé, hogy mellettem van a férjem, aki viszont egy nagyon megfontolt ember, úgyhogy amikor valami nagy hülyeséget csinálnék, akkor azért ő ezt helyre tudja rántani. Tehát pont így a döntésekkel nem tudok emlékezni olyanra, ahol úgy nagyon így nehéz lett volna. Ami szerintem egy érdekes gondolat, amiről sokat lehet olvasni mostanában, ez ugye a kudarcnak a kérdése. Tehát, hogy most akkor sikerül, nem sikerül, mi sikerül. Tehát mostanában már egyre többet lehet hallani arról, hogy kudarc az nem kudarc, és én ebben nagyon hiszek. Tehát, hogy szerintem az ember hibákat azt gyakorlatilag állandóan csinál, én is, és mindenki, és ez a normális. Egyszer volt nagyon régen egy főnököm még az első munkahelyemen, aki összetörtem a vállalati kocsit, véletlenül, mert belementem valamibe, és teljesen kétségbe voltam esve, és akkor azt mondta, Sankónak hívták, azt mondta nekem Sankó, hogy hát ezen ne aggódjál, csak az nem hibázik, aki nem dolgozik. Te dolgoztál, semmi probléma, és nekem ez annyira mélyen úgy megérintett akkor, mert tényleg nagyon, nagyon oda voltam, és ezt így gondolom, tehát, hogy kell hibázni, lehet hibázni, semmi baj, megyünk tovább. És az ismétlődő hibákkal milyen kapcsolatot ápolsz? Itt az intenció a fontos, tehát hogyha egy kollégákkal is, vagy bármilyen szituációban, tehát hogyha valaki valamit azért ront el, mert rosszat akar, vagy mert nem érdekli, az baj. De akkor viszont nem a hiba a fő probléma, hanem az attitűd. De hogyha valakinek jó az attitűdje, és hogyha sokat szóra csinálja meg esetleg ugyanazt a hibát, hát akkor nyilván ott még van munka, akkor azt meg kell oldani, akkor azon dolgozni kell. Tudom, hogy ez egy ilyen nagyon amerikai filmes hülyeségnek hangzik, de pedig így van. Tehát, hogy az ember szépen kis lépésekben tud szépen fejlődni. Ez olyan, mint a sport, ez olyan, mint a bármi, a nyelvtanulás, hogy hát egyre jobb lesz. És az ember, amikor elkezd egy nyelvet tanulni, akkor nyilván csinál egy csomó hibát, meg mond rossz mondatokat, néha sokszor mond rossz mondatokat, de hogyha konzekvensen igyekszik, akkor előbb-utóbb meg fogja tanulni a nyelvet. Mondtad azt, hogy gyorsan tudsz döntéseket hozni. Azt mi előzi meg? A döntéseknél ugye az alapvető kérdés az ugye a kockázat és a haszonnak a mérlegelése. Én alapvetően egy kockázatkerülő típus vagyok, tehát hogy ahol már túl nagynak érzem a kockázatot, akkor inkább azt mondom, hogy nem, tök mindegy, hogy mekkora lenne a haszon.
Tehát, hogy ez az, ami figyelmet érdemel, meg amivel kell egy kis időt tölteni. Tehát, hogy azt valahogy rá is belőni, hogy mekkora kockázatot vállalok. Hogyha a kockázat vállalható, nem olyan túl nagy, akkor miért ne? Legfeljebb nem sikerül. Hogyha a kockázat nagy, akkor viszont érdemes óvatosnak lenni, mert nyilván senki nem akarja az egészségét, a pénzét, a cégét, tehát egy ilyeneket nem kockáztatunk. Akkor ezt te tudod magadról például, hogy te egy kockázatkerülő ember vagy, te jól látod, hogy ez már red zone, és akkor máshogy kell ezt megközelíteni. Mondjuk az elmúlt 20 év alatt, mióta így aktív vagy, azóta ez változott, és ha változott, minek hatására? Én azt gondolom, hogy azzal, hogyha az embernek családja lesz, akkor az nagyon sok mindent megváltoztat. Tehát, hogy én is sokkal vakmerőbb voltam korábban, de nyilván abban a pillanatban, amikor az embernek már van felelőssége másokért, akkor sokkal óvatosabb lesz. És hát én azt gondolom, hogy alkatilag is egyébként azért inkább kockázatkerülő vagyok, és jobban szeretem a biztos stabilitást. Tehát, hogy én nem tartom magamat ilyen különösebben nagyra vágyónak, tehát, hogy nekem nincsenek ilyen világrengető céljaim, viszont nagyon nagyra értékelem azt, hogy ha biztonságban tudhatom saját magamat és a szeretteimet. És azt hiszem, hogy engem alapvetően ez vezérel. Úgy körülbelül mindenben. Igen. Azt gondolnám, hogy az, hogy terjeszkedtetek, először így Európán belül, most meg már Ázsiában is, az nem azt juttatja eszembe, hogy neked így elég a biztonság, ez így megvan, ez így működik, hanem ez valami másik tulajdonság. És hogyha azt mondod, hogy nem is vagy nagyra vágyó, tehát nem akarod, hogy neveddel majd híres díjakat alapítsanak, akkor ott mi volt a döntés előtt, hogy akkor miért lépünk egyet? Én szerintem, ami most itt a hiányzó puzzle darab, az az intellektuális kíváncsiság. Tehát, hogy én viszont iszonyatosan kíváncsi vagyok, és nagyon-nagyon szomjazom az intellektuálisan új élményeket, tehát, hogy nem bungee jumpingolok, félre ne érts, de hogy minden, ami elgondolkodtat, ami valami új, és ez szakmailag is, tehát ami valami érdekesség, ahol tudok én is tanulni, vagy megismerni azt, hogy mások hogyan dolgoznak, hát az nekem egy nagyon nagy vonzerő. És azt gondolom, hogy a nemzetközi terjeszkedés az pont egy olyan dolog volt, ami nyilván befektetést igényel, de a rizikója az azt gondolom, hogy talán egy ilyen keretek között van, és hát nagyon nagy élmény, tehát hogy minden új piac, új ország, az, hogy hogyan működik, én ezeket borzasztóan élvezem, tehát nagyon szeretek utazni, és nagyon szeretek megismerni új dolgokat, együtt dolgozni új emberekkel, akiknek más a hátterük, akár más kultúrából jönnek. Szoktál elbizonytalanodni? Persze, hát nyilván állandóan, most így lenne jó, nem, de hogy így én annyira nem szeretem a bizonytalanságot, és annyira, hogy akkor inkább azt mondom, hogy jó, menjünk, csináljuk, nem tudom. A bizonytalansággal az a baj, tudod, hogy ez olyan idegesítő. Akkor az ember úgy tépelődik, hogy akkor most... És ezt nem lehet sokáig bírni. Hogy mondjam, amikor én döntök, és sosem tudom, hogy ez most tényleg egy jó döntése, vagy nem. Tehát én nem úgy döntök, hogy én meg vagyok róla győződve, hogy ez a legjobb, amit csinálni lehet, hanem egyszerűen döntök, mert szeretnék tovább menni. Tehát, hogy én inkább vállalom annak a kockázatát, hogy valami nem fog sikerülni esetleg, és hogyha ez nem fogja romba dönteni az életünket, akkor belefér, hogy valami ne sikerüljön. Hát miért ne? Inkább csináljuk. Nagyon csinálós vagyok. Szingapúrba is egy ügyfél miatt kerültetek ki, vagy ezt ti választottátok? Azt mi választottuk. Régóta motoszkált bennünk Ázsia, hiszen Ázsia ugye az a része a világnak ma, ami borzasztóan fejlődik. Azt hiszem, talán Vietnám lehet az ország, ahol a legnagyobb a gazdasági, elmúlt évben a legnagyobb volt a gazdasági növekedés, tehát ez egy nagyon dinamikus, nagyon fejlődő világ, és emellett állati érdekes. Turistaként jártunk Szingapúrban már korábban, és nagyon játszadoztunk a gondolattal. De Szingapúrról azt érdemes tudni, hogy az a régiónak a központi ilyen hubja, tehát hogy ott vannak a cégeknek is a regionális központjai, angol az egyik hivatalos nyelv, hát mindenképpen egy ilyen nagyon vállalkozásbarát, még külföldi vállalkozások számára is nagyon baráti hely. És akkor igazából a Covid alatt jött el az az idő, amikor mindenki elkezdett online dolgozni, és láttuk, hogy ez működik. A Covid első évében Szlovéniában éltünk, tehát ugyanúgy nem voltunk már Magyarországon. Pont olyan az idő eltolódás Szingapúrral, hogy ami Magyarországon reggel 9, az ott délután 3, tehát valójában a nap második felében még az európai vagy a magyarországi meetingekben is részt lehet venni online.
úgyhogy ez egy ilyen nagyon kellemes, szerencsés setup. Úgyhogy így gondoltuk azt, hogy 2021 elején költöztünk ki Szingapúrba. Így összességében akkor hogy néz ki a ti életetek ott kint? Mennyire más, mint hogyha itt élnétek, és itt járnának a gyerekek iskolába, mennél be az irodába? A gyerekeknél ugye az a helyzet, hogy a legidősebb lányunk, ő nem él már velünk, mert ő már elég nagy hozzá. A középső és a legkisebbik gyerekünk van velünk Szingapúrban, és igen, ott járnak iskolába, ők szerencsére jól be tudtak ott illeszkedni. Nagyon sok a külföldi Szingapúrban, tehát valahogy az egész rendszer így elég jól tudja kezelni. Nem az iskolarendszer feltétlenül, hanem úgy általában az élet, az olyan jól kitalált folyamatok mentén működik, amiben hozzá vannak szokva ahhoz, hogy a külföldiek azok jönnek-mennek Szingapúrban. A legnagyobb változás az, hogy a nagyszülők nincsenek velünk, azért a mi életünkben ők meghatározóak voltak itthon, nagyon sokat segítettek mindig a gyerekekkel kapcsolatban, meg hát egy elég ilyen szoros család vagyunk, úgyhogy minden nap beszélünk FaceTime-on, vagy valamilyen videós felületen a testvéremmel is, tehát igyekszünk azért a kapcsolatot tartani, de hát egyébként ugyanúgy élünk egy lakásban, bejárunk az irodába, találkozunk ott a kollégákkal, ügyfelekkel. A legnagyobb változás így a hétköznapi életben nekem az volt, hogy a telefonomnak a nyitó képernyőjéről az időjárás applikációt azt hátrébb tettem, mert hogy Szingapúrban minden nap ugyanolyan az idő, úgyhogy reggel nem kell azzal foglalkozni, hogy most akkor pontosan hány fok lesz, esik-e, mit tudom én, mit vegyek föl, mert hogy minden nap pont ugyanolyan, mindig nagyon meleg van, minden nap fog egyszer esni az eső, úgy általában. Tehát nem kell túl sokat gondolkodni azon, hogy az ember milyen ruhát vegyen föl. Miért eszembe jutott, hogy te tök jó lennél ide, azt írtam is neked, hogy ez a LinkedIn-en, ahogy elkezdtél posztolni. Picit személyesebb dolgokról, kicsit személyesebb megélésekről. Néztem a profilodat, és akkor láttam, hogy idén szereztél még egy diplomát a King's College-on. Ott mit tanultál, és mit tudtak még hozzáadni az eddigiekhez. Erről mesélsz egy picit, hogy hol tartasz ebbe a rögzítésbe. Írtad, hogy a naplóírás az egy kicsit kitisztítja a gondolatokat. Ez olyan, mintha egy újabb ilyen állomása lenne az életednek, hogy erre is így figyelsz. Annyi élmény ért az elmúlt időszakban, hogy elkezdtem ezeket úgy leírogatni, és aztán arra gondoltam, hogy hát tulajdonképpen ezeket akár lehet, hogy meg is oszthatnám. Aztán most egyébként megint egy kicsit leálltam velem, mert hogy most még nagyon intenzív lett, tehát egyszerűen nem érek rá ezeket leírni. A King's College-ot még nem fejeztem be, tehát az még folyamatban van. Egy masters csinálok, Global Cultures az a címe, és pont ezért, mert olyan sok új kultúrával szembesültem mostanában, hogy az nagyon segít nekem, hogy ezt az egészet struktúrába tudjam valahogy rendezni a fejemben. Tehát ez a világ értelmezése, ez biztos, hogy egy olyan dolog, ami talán egy kicsit most új nekem, de hát lehet, hogy ez az életkor is, tudod, hát már az ember eljut egy olyan stádiumba, amikor meg elkezd jobban gondolkodni. Az elején ugye mesélted, hogy a konyhaasztalnál most már megvolt a fejetekben, hogy a legjobb PR ügynökség legyetek. Azt hiszem elmondhatjuk, hogy ezt így elértétek. Akár azt mondjuk másokkal együtt, de ti is ott vagytok a topban. És hogy most van a fejedben egy ilyen terv, vagy egy cél? Hát, hogy a legjobbnak lenni, az mindig csak egy pillanatnyi élmény. Tehát a legjobb egy adott időpillanatban tud lenni az ember, úgyhogy az biztos, hogy ez nem egy olyan dolog, amit valaha el lehet érni, ezt folyamatosan csinálni kell, és tartani kell, és a legjobbnak kell lenni. Én nekem, ami most nagyon foglalkoztat, az az oktatás, és azt látom, hogy a szakmán belül nagyon megváltozott az, hogy a fiatalok milyen fölkészültséggel érkeznek a munkahelyükre, akár első munkahelyekre, és az a tapasztalat, ami itt nálunk fölhalmozódott, ugye 16 éves a cég idén, az tök meglepő. Tehát ugye most inkább annak keresem a módszerét, hogy ezt hogyan tudjuk átadni, tehát próbálunk erre kifejleszteni valami olyan keretrendszert, amivel ez megoszthatóvá válik. Sokszor egyébként én is azt gondolom, hogy jó, hát én nem tudok semmiféle különleges dolgot, hát csinálom a munkámat, de vannak olyan beszélgetések, amikor valaki föltesz egy szakmai kérdést, és akkor elkezdem mondani, hogy én akkor arról mit gondolok, és akkor kiderül, hogy ez számára hasznos. Ez gondolkodtatott el igazából engem, hogy akkor lehet, hogy tényleg van itt egy olyan tudásbázis nálunk házon belül,
amit érdemes struktúrába rendezni, és érdemes valahogy megosztani minél több emberrel. Úgyhogy most ez az a projekt, ami engem így a leginkább foglalkoztat. Még egy ilyen záró kérdés, hogy ezek a kulturális különbségek, meg amiről akkor most tanulsz is, ez ott kint Szingapúrban például egy ilyen csapatmunkában megjelenik? Mi az, ami nektek ott kihívás, vagy akár azt mondod, hogy tök jó? Ez egy remek kérdés, és ezt szerintem egy külön beszélgetést megérdemelne, de nagyon röviden megpróbálom összefoglalni. Abszolút vannak kulturális különbségek. A kollégáink szingapúriak, különböző etnikumú szingapúriak, és az ügyfeleink is szingapúriak alapvetően. Talán a legnagyobb különbség, ami szingapúri mentalitásra nézve pozitív, az az, hogy iszonyatosan strukturáltak. Tehát, hogy mindennek megvan a folyamata, tehát olyan, hogyha van egy kérés, akkor kinyit egy fiókot, és akkor így szoktuk csinálni, és akkor így meg tudja csinálni az illető. Ez biztos, hogy egy olyan dolog, amiből mi nagyon sokat tudunk tanulni itt Magyarországon, mert mi állandóan ugye újra föltaláljuk a spanyol viaszt minden egyes alkalommal, amire nem feltétlenül van mindig szükség. Viszont ugyanennek az érmének a másik oldala az az, hogy a magyar csapat hát 100-szor kreatívabb és innovatívabb, mint a szingapúri csapat, és egyébként úgy is dolgozunk, hogy a itthoni kollégák azok bedolgoznak a szingapúriaknak, tehát a szingapúriak ők inkább az üzletfejlesztéssel, ügyfélkapcsolattal foglalkoznak, ők mind senior kollégák, és az itthoni gyártási bázis készíti el számukra akár még a stratégiákat is, tehát a stratégiákat, grafikai anyagokat, videós anyagokat, szövegeket. Egyébként ez egy fantasztikus érzés, amikor magyar kollégáknak a munkája jelenik meg Malajziában, vagy Szingapúrban, vagy Indonéziában. Egy óriás plakáton, vagy egy akárhol, igen. A Magyarországon a kommunikációs szakmai színvonal, tehát az, amit mi tudunk hozni, és hát szerintem minden más ügynökség is, az abszolút világszínvonalú. Ez volt a Megoldok Podcast Dogstory kiadása Balatoni Zsófiával. Köszönöm, hogy meghallgattad a műsort. Ha tetszett, nézd meg a weboldalamat, a Megoldokat is, www.megoldok.hu 2K-val, ahol külön posztban még elolvashatod Zsófi plusz kérdésekre adott válaszait, csatolok linkeket, illetve a műsor teljes leíratát is itt találod. Ha a jövőben is velem tartanál, iratkozz fel a hírlevelemre, és ha mindig minden teljes terjedelmében szeretnél olvasni, akkor elő is tudsz fizetni. A Megoldok fent van a közösségi oldalakon is, kövess be ott is. Véleményedet, ötletedet, jó megoldásodat a hello@megoldok.hu címre várom. Lehetőséged van egyszeri támogatásra is. A részletekért lépj a műsor leírásához a podcast lejátszódon vagy a honlapra. Ha emellett döntesz, ezt is nagyon köszönöm. Hamarosan újabb résszel jelentkezem, addig is jó szelet. Imre Kandó Eszter voltam, sziasztok!